Nagyon sok szeretettel üdvözlök mindenkit, én Soxi vagyok, és ebben a videóban egy demót fogunk itt kipróbálni, méghozzá remélem jól ejtem, Asphalt Injection nevezetű játékot, aminek a demóját én le is töltöttem a kis készülékre. Hát igazából játszottam már vele, de túlzásba nem vittem. Ez a játék ismerős lehet számotokra, esetleg Androidról, vagy Windows Phone-ról, esetleg régebbi Nokiákon megjelenhetett a sztorba, de ez kétlen. Igazából ez a játék az elsők között volt, ami a jobb grafika terén elérhető volt. Ugye itt volt a menüje, amit itt láthattok. Igazából még nem tudom, hogy a gameplay és a bemutatás is egy videóban lesz, vagy hogy. Itt a options, amit láthatjátok, és azt akartam, hogy ugye most például hozzuk fel a Androidot. Ugye Androidra ez a Asphalt nevezetű szérién nagyon sokáig a csúcson tartotta a játék készítőit. De hát ugye most már hiszem a Real Racing, ami a csúcson van, de még mindig jó játék. Ingyenesen én nem tudtam hozzájutni se Google Play-ről, se más helyről, mint ahogy itt sem meg kell venni. Én boltokban olyan 8000 forint körül láttam, azt hiszem nem akarok hazudni. Én személy szerint inkább a Need for Speed Most Wanted-re ruháznák be, és szerintem fogok is. De akkor közben nyomjuk a versenyt, ugye mi vagyunk az a piros Ferrari-val, mással, és hát akkor ugye szokásos ravasszal megyünk, többivel pedig ugye kanyarodunk. Elég fura a kanyarodás, szóval tényleg fura, de élvezhető. A kockával tudunk ilyen driftelni, ami szerintem hülyé lett megoldva, mert nagyon csúnya, szóval mi ez a drift, de mindegy. A karikával bírunk nitrózni, és így tovább. Pénzt lehet gyűjteni, ami ugye az autókat meg lehet venni. Én nem venném meg ezt a játékot. Szóval nem. Én nekem annyira nem jön be, hogy ezért annyi pénzt kiadjak. Inkább egy 4000 forintos játék ként tekintek rá. Na de most, ugye ez még csak a demo, amit letöltöttem, szóval nem szeretnék semmi rosszat mondani a játékról. Így demóként jó vele lenni, de annyira nem. Látjátok ezt a Wreckidet, most ezt is szerintem olyan hülyén oldották meg. Most ez lehet, hogy csak a demo, de szerintem ez így van. Na mindegy. Ugye különböző autókat lehet venni, illetve állakkodni vagy venni pályákat. Nem rossz, nem az. Szóval hogy PS Vitán szerintem itt kezelhető, mint érintőképernyőn. Ugye volt neki egy egészen szoros irányítása is, de szerintem így kellemesebb. Ugye kapott egy kis ilyen burnoutosat, hogy úgy mondjam, hogy ugye kibírod lökni az ellenfelet, hogyha ez nem tudom, ugye ki hogy szereti, de viszont a kocsi nem roncsolódik. Szóval annyit roncsolódik, hogy neki mész a falnak, és akkor kérő Wreckid, és kész. Szóval ez is így megáll, így bebagol, érted? Lehetne rajta finomítani. De mondom, nem akarok semmit mondani, mert ugye én nekem a demo van meg, hogyha esetleg lesz rá lehetőségem kipróbálni az eredetit, akkor fogok róla bővebb véleményt mondani. Közben én itt bénázok. Szóval, ja, még bugos itt a posztolás is itt a bal felső sarokban, amit szintén nem értek miért, de ezt már hagyjuk a játék készítőire.
Remélem tetszett a videóm, amit Rolócával csináltam, mellesleg itt. Szóval igen. Ennyi, ugye ezt torból lehet letölteni, mint ugye a többi demót is. És igen, írtatok nekem, hogy Vitára vannak-e feltört játékok. Na hát én erről annyit tudok, hogy PSP-s játékokat, ugye a régi PSP-s játékokat lehet így átkonvertálni, illetve ugye a PS4-ről játékokat bírsz játszani ezen. Ennyit tudtam, én még feltört játékokról nem hallottam PlayStation Vitára, de ettől függetlenül elképzelhető, hogy van, de ahol én olvastam, ott nincs. Szóval ott biztos, hogy nincs. Tehát én kerestem rossz helyen, de ott nem volt, szóval, hogyha az alapján szeretnék ítélni, akkor viszont nincs. Összességében összefoglalva ez egy közepes játék, főleg a demója. Szóval én ezt személy szerint nem venném meg eredetibe. El lehet vele így lenni, hogyha meg is venném, az pedig nem a mostani áráért lenne. Ezen kívül próbáljátok ki, mert ahány ember annyi-fajta ízlés. Egy próbát megér, szóval én elvészem el lenni, hogy durván egy órát, utána, hogy le is raktam. Még vannak rajta javítani valók, ugye ezt nem tudom, mivel nincs meg eredetibe, hogy én most itt az update-eket így nézegessem, de úgy kb. Ennyi. Szóval én inkább ennyi pénzt még egy picit hozzáadnék, és akkor a Most Wanted-et azt úgy megvenném, de azért sok az a pénz annyiért. Lesznek ilyen csak ilyen random gameplayek a csatornán. Ahhoz a videó nem tudom mikor fog felkerülni, mert egy ideje nem volt videó, de majd most már lesz. Nem tudom mikor töltöttem fel utoljára. Talán vasárnap. És pont a finish előtt. És Julos. Na. Ez lett volna az Asphalt Injection bemutató videó. Én sokszi voltam, remélem tetszett. És hát igazából ti ítélitek meg, hogy megveszitek ezt a játékot, vagy pedig nem. Igazából ennyit akartam mondani, más nem. Remélem tetszett a videó, én sokszi voltam. Sziasztok! Na, még egy picit, hogy ugye itt lehet váltani autókat, ezt a kettőt engedi a demo verzió, szinte biztos vagyok benne, hogy a többit még lehet. De ez ugye lényegesebben gyengébb. Na, ennyit akartam tényleg, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, segítsétek a munkám, vegyetek fel a PSN ID-mem, Gergő Elias 37, játszunk együtt, nézzetek, sziasztok!